Apu, csukd be az ajtót. Nem, mert innét látlak. Csukja be valaki. Mehet! Kiesnek a fák. Csukd be az ajtót, Erikó. Nem. De kiesnek a fák. Nem esnek ki. Mehet a vaj... Ez túlzós lesz. Mehet! Nem fog ez elmenni össze-vissza? Hát én sem Le van szarva. Na figyelj! Erikó, nem ülsz föl? Mi? Ülj fel oda hátul. Jó, oké! Ahó! Vigyázz, várjál. Ülj az ágyra. Nem fél már. Ülj az ágyra. Nem fogsz leesni? Nem! Mehet! Juhú! Hé! Ez jól kell menni a YouTube-on! Ölegé, Franco! Oh yeah. Gyere! Ez kemény! Gyere, ne! Gyorsabban! Gyere! Gyorsabban! Juhú! Ne gyorsabban! Azaz! Húzd neki! Gyorsabban! Arra! Mire futok? Nem, mentünk balra! De hogy a... Gyerünk, csávó! Az már gyorsan megy! Lekapcsolom, meg kell kapcsolnom! Buonanno!